Az öt kis macska. Elment egyszer öt kis macska az erdőbe fát vágni. Elindultak reggel, megpihentek délben, este odaértek, de akkor már olyan sötét volt, hogy semmit sem láttak, sem fát, sem bokrot, de még a bajuszukat sem. Éj, egy korábban kellett volna indulnunk, sohajtozott az öt kis macska. És üres kézzel baktattak haza. Elindultak este, reggel megpihentek, délre hazaértek. Akkor meg éppen szörnyen megijesztek. Fájuk persze nem volt, így aztán nem tudtak ebédet főzni. Mit tehettek mást? Megint csak kimentek az erdőbe fát vágni. Elindultak délben, este megpihentek, és mire a nap kisütött, reggelre megérkeztek. Bezzeg, most már nem volt sötét. Most már láttak a fákat, de a bajuszukat is. Gyorsan megnyalogatták a talpukat, és nekifogtak a kopácsolásnak. Vágták, vágták, aprították, és mikor kimelegedtek, egymás fújogatták. Egyszer aztán nagyot néztek, észrevették, hogy nincs is bajtájuk, és úgy kínlódnak a fával. Nosza, futottak haza mindjárt, vitték az erdőbe az öt kicsi bajtát, kivágták maguknak az öt kicsi fát. Mikor ez is megvolt, mind az öten nagy vidáman fölemelték a farkincájukat, úgy vitték a fát hazáig. Otthon pedig lerakták a konyhában, tüzet gyújtottak, és megfőzték a kását. Itt a vége, fuss el véle!